mondja, hogy közöttetek valamikor jó kapcsolat volt, már azonban ez sajnos megváltozott, és kérni szeretne ezzel kapcsolatban tőled valamit. Ági? Mit akarsz mondani? Hát kérlek szépen azt akarom tőled kérni, hogy mivel egy kislánynak született, az végül is az csak az enyém. És ne zaklass telefonon, és ne zaklass Ibolyán keresztül, a nővéremen keresztül, mert zaklatol, oda mész le, és lemondom mindennek, őtőle kérdezed meg, hogy mi van velem. Tovább? Hát tovább. Mindegy mondod azt, hogy te ilyen sítesekkel lejössz, meg olyan sítesekkel lejössz, hogy ne öletél, meg a pitbull kutyákkal megetetel. Vagy hogy gondoltad te, mert még a sztár vagy? A gyekiverség a sztár vagy meg. Tudom, hogy nem jönnek, nem? Tudod mit? Halló? Itt Bátorban, Abrában már nem rúgol. Csak rúgtál, halló? Figyelj, egyet mondok neked. Ha a kislányba nem mivel, hogy nagyon vertél terhesen, 6 hónaposan nagyon vertél, aztán káros lesz a kislánynak, vagy elméletileg vagy egy problémája lesz, kivizsgáltatom. Tudod, bármire képes vagyok, lecsukatlak. Elhiszed? Az én életemre ne zaklassad, nekem nem kell lesz. Fogd fel, ne zaklass, ne nyipogass, engem hagyjál végén. Itt mondom mindenki előtt, hogy hagyjál végén. Jó, hát én most te hívtam, most ja, hagyjad már a nem te hívsz. Hagyjad már, ne járt a hülyék, meg ótolják meg a hülyék, ne itt ótol lent a sinterekni. Zoli, arra panaszkodik Ági, mint ahogy hallottad is, hogy neked már akkor sem volt jó a kapcsolatotok, amikor együtt voltatok, most meg aztán pláne nem, mert most már nem vagy vele együtt, mégis zaklatod és ő ettől szenved. Azt mondja. Hát én nem is állok egyáltalán hozzá, tehát nem is foglalkozok el egyébként. Telefonon megsimogatom, rábudjál már! Hogy nézel ki? Még hogy nézel ki? Hát nézed már úgy, mint te ki bazd meg! Nézzél már tükörbe? Nem tudod nézettem? Hát én nem belenézek a tükörbe. Hát nézzél a hát olyan vagy, hogy egy pitbull! Én majdnem lát. Hát olyan vagy, hogy egy pitbull, bazd meg! Nem is tudom, hogy hogy tudtam, de nevetődni! Hát én hogy... Nem értem meg azt, hogy hogy tudtál felcsinálni, bazd meg! Még a ágyba sem voltál jó, Zoli, nem voltál jó az ágyba, soha nem szerettel! Nem voltál jó az ágyba! Nem tudtál ki elégíteni! Érted? Síter vagy! Ózdi vagy és síter vagy! Az mi? Szokja a gecibe! Egyet nem kell élni Bátorba, tudod, mi kell jönni? Pitbull kutyákkal, meg tudod, mit kell jönni? Gorillákkal, sítesekkel! Egyedül nem kell jönni, mert passzoló köcsök! Jó, Zolika, egyszer beszélj már egy kereset, jó? Mert egyébként csak rálék vagy. Zoli, be te azt mondod, most bele rá lehet nézni, most kérdezett, hogy néz ki? azt mondja Ági, hogy neked az a vágyad, hogy ti hárman éljetek együtt a közös kislányotokkal. Hát olyan eseteseket kapunk tőled, ha felmegyek megölet így, ugye, hogyha nem tudom, hogy ki se tudj élni, nem menj soha. Ténylegetted, mit tették el, én gyermekemet! Zoli vagyok? Ténylegetted, mit tették el, megint gyerekemet! Ági, kedves te nem kell szeretni, Mónika nagyon nagy gond, érted, nagyon szeret az italt. Kicsapongó életet szereti. Nézd meg, mit mondtad? A házban egyáltalán nincsen villan, még a békesség, hol nézett ki a nőt, tiszta szégyen. De de látod, Mónika, felpufogol a kurvanyát. Miért akarod megölni Bábás, Geci? Fogasíts a köpköd a bám. Egykor elő, aki szongolányért. Rohadt köcs! Sokat már milyen vidéket Örüljük, hogy kicsaptatál! Te tudod, magányos, farkas vagy! Örüljük, nem az intenzív kórházat jár, tudod, hogy nézek alába mind? És 6 hónapot jár! az SMS-eket, hogy miket küldtél. Hát ne szoktatjak vele! Mónika, te ne szoktatok! Jó, hát ez nem tudom. Mondom, hogy teljesen idegileg ki vagyok tőle. Móni, amióta belépett az életembe, tönkre ment
A 4 gyerekem történt a házasságon, már egy úristennel, semmi legyen olyan hallja, nem kihívott meglepetésen, megláttam a... Meglepetés! Tartok én van meglepetés! Hogy egy hódon áll életben, hogy ezt a testvére ide! Ki áll rá? Így csinálnak én! Előre hittem Móni, figyelj ide! Kint van a papírzáró jelentés, amit mi hódon csináltak róla? Igen. Ági, azért, hogy is mondjam, te szoktál tőle ilyen trágár hangú SMS-eket vagy üzeneteket kapni? Mert igen, te bőven szoktam ilyeneket. Ott lent, nézd, szakadnak szépen. Darjánból megölettek volna te geci fejű, de visszakapod, mint Ludas Matyi zsegényem. Vissza is kapod, meg geci! Tök mindegy, hogy mi van oda ráírva, te! Tök mindegy! Móni! 6 hónapos volt a nagyon rugdosod! Hanánk fekvésbe volt bennem a csenge! Igaz, hogy nem kell nézni. Egészségbetegség van. Egészségbetegség! Kérlek, ne csinálj! Mónika, ez visszaszépen, ilyen nőtt még nem tudom. Egészségbetegségben van! Nem az egészségbetegség, az se összeesen, hogy Köcsögtem, faszotó ember! Azt mondtam, amikor mondtam, hogyha nem lesz jönni, meg fog szoptatni! Egyenesen ne fog téged szoptatni! Tudod, mi az, hogy szopod? Most egy kicsit maradjál itt, de most Zoli, tényleg légy szíves mondj nyugodtan. Tényleg bántottak terhesen is. Hát hogy lehet azt meg? Hát miért ez ma most azért is mondja, mindent ráfogna, még azt is, hogy meg erőszakol. Monika, mondhatok valamit, behozhatom a papírt? Megkapta a pénzt a családi, mondom, hogy gyerek haza, mert a gyerekek otthon voltak. Tehát jó, rá az így Tiszta szégyen! Elég meg összetapossanak az új cipő. A cipő. Figyelj ide! Faszopó, geci! Faszopó! Faszopó! Ági, figyelj, most már be kell, hogy ezt fejezzük ki, nem? Mégis kínáltad a picsámot? Csipkét Zoltán! A faszod nem áll, hogy nem tudták kérlégíteni, de a picsámot kinyáltad! Nem, majd a picsámot kinyáltad! Egyben vagy egyszerűen? Ági, te olyan csúnyán viselkedsz, mint ő. Hát hogy lehet így viselkedni egy gyerekes családanya? Nem, ilyen szépen. Elnézést, Móni, elnézést kérek. Őtől egy elnézést. Leszokod a gecimet. Ági, hát könyörgöm, hát ne nézzük a gyereket tévébe, tiszta elfogják magukat régen. Ne haragudjanak a magukat ilyen nővel. Nem menjék a WC-re sem. Zoli, picit maradj már csendben. Ilyen nővel nem Mónika. Nem menni elnézést kérek, mindenkitől elmennék itt venni. A picsam maga lényeg, hogy kinyaltad. Jó, akkor